Sziasztok! Lássuk már, milyen tanács, milyen üzenet érkezik. Nézzük a mai lapokat. Első az igazságszolgáltatás, a kardok ásza és a kardok 9-es. Ezek nekem azt mondják most ebben az olvasatban, hogy ma rájövünk valamire. Egyszer csak így beugrik, megvilágosodik, hogy hogy eddig ezt észre sem vettem. Tehát ilyen dolgok. És elmúlnak tőle az álmatlan éjszakáink, mert hogy ez valami olyan mély igazságot fog számunkra tartalmazni, amitől az eddigi problémáink azok csak így villanásszerűen megoldódhatnak. Na de hogy mik ezek és hogyan történhet, erre kérünk valami magyarázót még, valami részletezőt. Először az igazságszolgáltatásra. A kígyó és a madarak, aztán a kardok ászára, a kasza és a gyűrű. Ő jönni akart, a női főszemély és a fa. Tehát ami kijött, a kígyók, a madarak, a kasza, gyűrű, női főszemély és a fa. Az igazságszolgáltatás az valamilyen pletykákkal, valamilyen álnoksággal kapcsolatos, illetve a felismerés is ezzel kapcsolatos. A kasza és a gyűrű arra is utal itt ebben, hogy egy régóta meglévő gondolatunkkal kapcsolatosan érkezik ma ez a megvilágosodás, ez a ráébredés. Elég régóta életünk része volt, sőt, lehet, hogy gyerekkorban szerzett tapasztalatból ered, és most egyszerűen csak rá kell ébrednünk, hogy nem úgy van. Ez a ráébredés az például keletkezhet abból, hogy beszólnak nekünk. Beszól valaki, hogy mi ezt valamit rosszul csináltunk, vagy hülyeséget csináltunk, és ez annyira feldühít bennünket, hogy visszaszólunk neki. Visszaszólunk, pedig még soha nem szóltunk vissza amiatt, vagy annak a személynek. És ez egy korábbi berögződésünket szakítja meg, és ez a megszakítás, ez végül is igazságot szolgáltat nekünk, a belsőnek, hogy végre megmertük mondani, hogy végre visszamertünk szólni, mert mit képzel? Mit képzel, hogy csak úgy beszól, amikor tudjuk, hogy ő egy nem jó indulattal, sőt, kifejezetten rossz szándékkal szólt be, mondta azt, amit mondott, és ezzel, hogy ezt felismerjük, ezzel, hogy visszamerünk szólni, ezzel magunknak szolgáltatunk igazságot, hogy ne hagyjuk magunkat bántani olyan helyzetekben, amikor igazából dicséretet érdemelnénk. És ez elképzelhető, hogy ez egy nagyon régóta fennálló állapot nálunk, sőt, mint ahogy az előbb mondtam, az ilyen minták általában gyerekkorban keletkeznek, mert hogy azt láttuk, hogy hát apa se szól vissza, anya se szól vissza, mert az a társadalmilag elfogadott szokás, hogy legyünk türelmesek a másikkal, és így van, legyünk türelmesek a másikkal, és ne ordítsuk le egymás fejét, viszont vannak dolgok, amiket nem szabad eltűrnünk. És
vannak köztünk olyan emberek, akik nem tudják, hogy hol a határ a kettő között. Tehát, hogy mi az, amit még eltűrhetek, mert ez még a jó modorhoz tartozik, és mi az, amit már nem kellene hagyni. És emiatt gyakran van nekik, vagy az ilyeneknek, gyakran van álmatlan éjszakája, gyakran van belső vívódása, hogy miért bántanak engem, de jó lett volna visszaszólni, de mégsem merem, mert nem tehetem, szóval ilyen típusú dolgok. És ezek nagyon mélyen berögzültek már bennünk, és ma erre kínálkozik valószínűleg alkalom, hogy ettől a mintától, ettől a viselkedéstől, ettől a szokásunktól megszabaduljunk úgy, hogy felismerjük, és kimerjünk állni magunkért. Merjük azt mondani, hogy nem, ezt már nem tűröm el, mert én ettől értékesebb és jobb vagyok, és a másik sem jobb tőlem. Na ez a felismerés az, ami igazságot szolgáltat, hogy a másik sem jobb tőlem, mert én is vagyok olyan értékes, csak lehet, hogy más területen, mint a másik ember. És itt a lapokból ugye a női főszemély jött ki, ez arra utal, hogy ez jellemzőbb lehet a nők esetében, de férfiaknál is ugyanúgy meg lehet ez a dolog, hogy alábecsülik magukat, illetve nem is csak az, hogy alábecsülik, mert ebben az esetben szerintem nem arról van szó, hogy alábecsülik magukat, hanem hogy nem mernek igazából kiállni magukért. Mert ezt tanulták, mert azt mondták nekik, hogy viselkedj gyerekkorban, hogy viselkedjél jól, meg hogy nem szabad a Rozi néninek visszaszólni, meg hogy te csak nyugodtan hallgassd el, mert bolond lyukból bolond szél fúj. Igen, és nem. Tehát van egy határ, ameddig még hagyjuk azt a szelet, de amikor már viharos széllé alakulnak ezek a dolgok, akkor szelek, a légmozgások, akkor már ne. Úgyhogy én nekem ezekből a lapokból a mai tanács, a mai üzenet az, hogy ha ilyen helyzetbe keveredünk, ahol már a belsőnket sérti az, ahogyan felénk közelednek, reagálnak esetleg a mi munkánkra, mondandónkra, akkor merjünk kiállni magunkért. És adjuk meg magunknak az igazságot, adjuk meg magunknak az elégtételt, és hagyjuk már ezt a belső vívódásainkat, hiszen azt gyerekként tanultuk. Most meg már felnőttek vagyunk, legalábbis akik hallgatják ezt. Úgyhogy én ma ezt gondoltam, vagy ezt láttam ezekből. Köszönöm, ha itt vagy, meghallgatsz, és lájkolsz, és feliratkozol, és csodaszép napot kívánok mindenkinek. Sziasztok!